Szexárdon vagyunk, egy igazi kétdimenziós otthonban, de hogy mit is takar ez pontosan, mindjárt meglátjátok. Belépsz, akkor tényleg minden olyan, mint hogyha egy képregényben lennél, kivéve persze nyilván a kilátás, ami tiri tarka, de ezen belül itt bármit nézel, az minden kontúrral, körvonallal és fekete-fehérben látszik. De nézzük akkor talán ott, ahol belépünk a lakásba. Egyrészt, mert maga a kaputelefon az fekete-fehér. Az egész konyhapult, illetve a konyhabútor az minden fekete kontúrral és fehér felületekkel találkozunk. Egyébként akár a szivacs is, hogyha megnézed, gondolom ezt mondjuk eléggé nehéz lehetett beszerezni, de itt is végig a kapcsolók. És kinyitom, itt ide rejtettem el a cuccaimat, ezek nem lesznek fekete-fehérek, de még a házi papucs is fekete-fehér, sőt találtam itt egy Nike cipőt, ami szintén kontúrokkal rendelkezik, ez egy női méret, nem tudom, 30x6-os. Ha megnézed távolabbról az ajtót, akkor itt is jól lehet látni a kontúrokat. Itt pedig az akasztó, ami szintén ebben a szellemiségben készült. Majd be fogunk menni, itt a fürdőszoba van, és a WC, ami hát talán ki fogjátok találni, de szintén fekete-fehér. Az egész kégli egyébként nem nagyobb, mint 23 négyzetméteres, és egy ehhez hasonló 70-es években épült 70 lakásos társasházban kapott helyet. A harmadik emeleten járunk, és azért itt az akasztókat is meg lehet nézni, szintén kontúrat. Egyébként azt mondta Viki, hogy valamelyik alkoholos filccel van, némelyik pedig ragasztó szalaggal van végig, amit itt tanúsíthatok is, tehát itt a kontúrt például nem alkoholos filc adta. Konyha bútor mellett azért nem menjünk el, mert hogy ha megnézed, ez is szintén olyan mikro, ami ebben a színben játszik, és maga a hűtő is ezekkel a kontúrokkal rendelkezik. Itt még van egy kis graffitis flakonos emberke, és tadám! Itt van a szemetes kosár, ami szintén játék hevében fekete-fehérré változott, vagy szintén ugyanezek a konnektorok megtalálhatóak, és állítólag az étkészlet is fekete-fehér, de azt itt talán sokkal egyszerűbb megmutatni, hiszen nyilván maga az étkészlet is olyan, mintha 2D-s lenne, és ilyen különleges villákkal készültek azoknak, akik itt szállnak meg, mert hiszen ez egy Airbnb, amit te is kivehetsz, és te is megszállhatsz, a kés is ilyen. Azt mondták, hogy vegyem ezt ki a hűtőből, mert csak először gondolkoztam, hogy ez vajon igazi torta lehet, de hogyha a hűtőbe tárolták, akkor nagy valószínűséggel ez igazi torta, úgyhogy akár ehetnék is belőle, bár mondjuk azt nem mondták, hogy ehetek belőle. Illetve ez állítólag az egyetlen egy olyan dolog, ami régi, mert hogy ez 70-es évekből maradt meg, és aztán felújították, nyilván teljesen új húzatot kapott, illetve a lepedő is szintén ebben a stílusban készült, és állítólag azt mondják, hogy lapozzak bele a házi rendbe, mert hogy az is ilyen hieroglifákkal, illetve kis rajzokkal készültek. Ha megnézem, aha! Ez megmondom, hogy mire haja, az régen volt a kalandjáték kockázat könyvek, és ott lehetett a karakterednek mindenféle cuccát beleírkálni, de hát azért látom, hogy az egy év alatt szépen felgyülem lettek. És egyrészt ezzel, ez meg itten én lennék, ahogy szoktam mondani, viszont felhívnám a figyelmet az elektromos hálózatra. Ezek nyilván IKEA-s égők, meg állítólag nagyon sok minden az IKEA-s. Próbáltak mindenhonnan fehéret szerezni, és még strapabíró is legyen magához az állandó használathoz, illetve a különböző igénybevételhez. Na de az elektromos hálózat az szintén úgy van kialakítva, hogyha látjátok. Ezt most meg nem mondom, hogy zsalózott beton vagy panellakás, igazából tök mindegy, mert mindegyikbe csak gyémánt fúróval tudsz belefúrni, mert az elektromos hálózatot is kívül vezették el, rájátszva erre a kétdimenziós képregényes vonalra. Nyilván ezek okos égők, és itt van egyébként maga az IKEA-s kapcsolótábla, amivel fel tudod kapcsolni, ezzel most én elég nagyokat szívok otthon, mert lemerült, és hát ez külön doktori cím kell hozzá, hogy betanítsd. És itt az ágy mellett kapott a projektor helyet, ide a falra tudsz állítólag 3 méteres átmérőjű filmet kivetíteni, úgyhogy innen a 2D-s ágyi kódból a pároddal, miután beborocskáztatok itt szexárban, el tudtok pilledni és nézni a filmet. Az egyetlen egy színes dolog az ez a kék valami, amire nem tudtam rájönni, hogy micsoda. Aha, a Booking 9.8-at kapott, és az egyik kedvenc
feature-ömét, az pedig a kis egérjük, ami itt található. Hát kijönni biztos, hogy nem jön belőle ki 2D egér, minden esetre vicces. És akkor jöjjön a nagyvad, maga a fürdőszoba, illetve a WC. Mondanom, se kell a színeket, egyrészt látjátok, meg mindenki kitalálhatta, hogy mikkel fog találkozni. Egyrészt nyilván velem a tükörrel, ez azt hiszem okos tükör, na nem, hogy okos. Pak, vissza lehet szedni. Igen, a telefonom éppen szervizben, úgyhogy színem a kamerával, gyártok TikTokra cuccokat. És azt mondták, hogy azért is csináltak ilyen zuhanyzót, meg ilyen esőztetőst, mert nem lett volna helye a kézmosónak, és ezért így viszont be tudták cuppantani magát a kézmosót, ami szintén ilyen, hát ez nem tudom, ez mit csinál, meg hogy, aha, megvan. It's working, it's working, hogyha láttátok a epizód egyet. Ez pedig nem bug, hanem feature, mert hogy nagyon jó illatú nyuszikát kapsz kézmosónak. Most nem fogom elmosogatni vele a kezemet, minden esetre tök jól néz ki. Szappantartó, itt vannak a törölközők szintén ebben a szellemiségben, de itt láttam némi combo breaket, nem baj, ezt most elnézzük. És nyilván itt is a fuga, illetve a csempe az ebben a szisztémában keletkezett, illetve itt a zuhanyzónál is. Viki azt mondta, hogy bátran kukkantsunk be, mert hogy itt szintén 2D-vel találkozunk. Ha nézzük csak. Aha, nem tudunk rajta kifogni. Nincsenek színek, eltűntek. Ez volt a szexárdi 2D-s apartman, hogyha befoglalnád, vagy érdekel az ára, akkor menjetek fel a Bookingra, vagy az Airbnb-re, és megtaláljátok. Itt egyébként linkben én is be fogom tenni, akár a show notes-ba, vagy akár itt comment szekcióban, úgyhogy mindenképpen el fog tudni ide jutni. Egyébként azt néztem, hogy Airbnb-n 5.0-nál, azaz mindenki elégedett volt, aki itt megszállt. Próbáld ki te is!